1987 óta foglalkozom a náddal, de az őseim, tehát az édesapám apja is, már a nagyapám is itt a tóba dolgozott a náddal. A nádat attól lehet megszeretni, aki szereti a természetet, eleve az, hogy kint lehet egész időben, és valójában az, hogy tetőfedéssel is foglalkozunk, és az alkotás maga az, amit lehet a nádból alkotni. Tehát aki ezt szereti, és szeret valami formát kihozni, és mindig újat lehet benne találni. Azt mondom, szinte majd a hulladékig fel lehet dolgozni a nádterméket, vagy magát a nádat, amit aratunk. Ez a velencei tavat én azt mondanám, egy jó közepes. Van ebbe kiváló minőségű rész is, tehát inkább mindig szigetenként, területenként az, hogy az északi vagy a déli oldalát vágjuk a nádnak, tehát már a keménységét is meghatározza. A velencei tóra elmondható, hogy például az északi oldalon lévő nádak keményebbek, mint a déli oldalon lévő nádak. Ami nagyon befolyásolja most már, azt mondom, talán egy évtizede is a nádnak a minőségét ezek az időjárási viszonyok. Tapasztalók azt mondják, hogy ha sok a víz, az sem jó. Tehát, hogyha például levágunk egy alacsony vízállásnál, levágjuk a nádat, a rizom a víz alá kerül, a vágott részeket elfojtsa, és szinte nem tud lélegezni a nád. Ettől olyan területek keletkeznek, ahol abszolút nem is lesznek, nem nőnek ki a nádak, tehát megfullad a nád. Ha magas vízállásnál vágjuk a nádat, az szerencsésebb, hogyha lejjebb megy a víz, de a természetvédelmi területek miatt én azt mondom most is, hogy védett területek, itt például vadkárok is nagyok ezen a részen, ahol most dolgozunk. A nádból készterméket úgy készítünk, kezdődik itt ugye a vágással, amelyhez megfelelő eszközök kellenek az, hogy lehessen aratni, mert azért már itt kézi munkával, mint valamikor régen itten gyalászkának mondták, a bicsakkaszának mondták a régi, még az én elődeim is, én magam is dolgoztam még ezekkel a tolókaszával. De hát most itt ezt nem lehet, itt nincs jég se, hogy tolni lehessen a kaszát. Itt csak ilyen eszközökkel, amikkel meg lehet lábalni, akkor is, ha beszakadnak ezek a csekélyvizes területek. Itt kihordjuk ide a depóra, mind ahogy itt lehetett látni, felkupozzák a nádat, így tároljuk. Utána jönnek ezek az emberek, akik azt mondom a keleti ország részből jönnek, valójában ott vannak sokan, akik értenek a nádosztályozáshoz. Egy nagyon kemény munka, ami egész embert kíván itt reggeltől estig, vagy amíg dolgoznak, és minősítik a nádat. Például itt vannak ilyen exportnádak, amiket a szegéshez használjuk, terítésekhöz, szövetalapanyagnak használjuk, és a tetőfedő nádakat, amit itt lehet látni, ezekből lesznek aztán minősítve, ugye 1-2-3 osztályba sorolva a tetőfedésre alkalmas nádak. És akkor ezek mennek exportra, itt belföldön is sokat felhasználunk, exportra mennek Hollandiába, Belgiumba, most én újabban például tavaly előtt sokat kivittem Ukrajnába. A tónak a szerelmese vagyok, mert én itt csónakázom, itt horgászom, itt élünk, tehát a családdal sokat kirándulunk, itt egy gyönyörű, szép környezet ez, de valahogy ez a rohanó világ azt tette a tóval, hogy nem is tudom, hogy fejezem ezt. Lesz, akinek biztos nem fog tetszeni, amit mondok, de itt mindenki csak a pénzt keresi. Tehát maga a tónak a védelme érdekében valahogy nem életszerűek azok a dolgok, amiket művelünk. Ha a vízre gondolok, talán ennek problémája a csapadék is, hogy nagyon kevés az éves csapadékhozam, és így állandóan alacsony vízszinten van a tónak a szintje. A túlsó oldalon, talán a déli oldalról, ha beszélünk, hogy ez is az elmúlt évtizedeknek a szabályai, meg a határozata, hogy túlépítették a tópartot. Alacsonyan van a tómeder. Tehát annyira közel vannak az épületek, hogyha megengedik azt, hogy itt az aratáshoz alkalmas vízmélység vagy vízmagasság alakuljon ki, akkor a túlsó oldalon elönteni a partokat, a nyaralókat a víz. Tehát vannak itt ilyen csapdák, amik miatt kívülálló nem is lát ezekbe bele. Még lehet, hogy én sem jól látom.